amiről mi itt ma versben, prózában és táncban kívánni szólunk, az Trianon. Az egységében, nemzeti büszkeségében olyan sokszor meggyalázott és megalázott szín magyar vidék, mint amilyen a szilárdság, mint amilyen az érmellék, amiről már volt nekünk szerencsénk szólni a Magyar Kultúra napján, és akik itt ülnek velem szemben itt voltak, és biztos emlékeztek rá, hogy azt mondtuk, hogy olyan nagyszerű emberek, mint Irinyiek, Nóti Károly, vagy a Nótás kapitány, aki végül is összemuzsikálja a Kazinczy szobrot, ilyen emberek maradtak a határokon kívül. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, most táncban szólunk a szilárdságról. Fogadják szeretettel a Nagy Sárét együttes bemutatóját, szilárdsági táncokat látó.
magunkat szabadságban és gyászban, íme megbúvunk itt azok, akik hisznek. Nem csak bujkálás lesz ez, hanem állandó és állandó magyar mementó, hogy ennek az elkockázott országnak és szerencsétlen magyarságnak még minden joga megvan az élethez. Nem dalidózást, nem búsmagyarkodást akarunk, hanem protestációt, fellebbezést és bátor kiáltást a népek hazája nagyvilághoz. Ady Endre, 1918. Szép vagy, gyönyörű vagy, Magyarország, gyönyörűbb, mint a nagyvilág. Az eg, a tele szó, látom ragyogó, szép ország. Dáldos paripák, mondjuk Trianon, és lesütjük a szemünket. Vajon miért? Hiszen a békekötés megszületésének pillanatától tudjuk, hogy Trianon igazságtalan béke volt. Tudták azok is, akik tető alá hozták. Tudták az angol, a francia, az amerikai diplomácia vezetői. Tudta mindenki, még a béke haszonélvezői. Csehek, szlovákok, románok és szerbek is tudták. Tudta és tudja mindenki. De ha tudtuk és tudjuk, hogy igazságtalan, akkor miért a mi szégyenünk? Hogy lehet az, hogy aki Trianont emlegeti sokak szemében, magyarországi magyarok szemében, még ma is gyanús lesz. Nacionalista, irredenta, szélsőséges, veszélyes. De legalábbis kényelmetlen. A válasz bonyolult. Történelmi, gazdasági, politikai, lélektani okokat lehetne sorolni, de lehet egyszerű is. Talán csak annyi, hogy nem ismerjük a múltunkat. Nem ismerjük a történelmünket. Nem tudjuk, mi történt velünk. Ismerjük, újra és újra átismételjük a bűneinket, de nem ismerjük a mentségeinket. Nem tanultuk meg, hogy feloldozást adjunk önmagunknak. A szocializmus évtizedeiben hallgatni kellett. Nem létezett Erdély, nem létezett Délvidék, Kárpátalja, Felvidék. És nem léteztek ezeknek a területeknek a magyarjai. Megbocsáthatatlanul sokszor születtek sorsfordító pillanatokban rossz döntéseink. Trianon. Már megint Trianon. Mostanság divattá lett kinyilatkoztatni. Nekünk már közömbös, minket már hidegen vagy, hiszen ez a régmúlt, ez már történelem. Igaz, Trianon valóban történelem, még ha szomorú is. De amíg a határokon túl összegyűlik csak 10 magyar gyermek egy óvodában, 10 férfi a kocsmában vagy a faluházban, 10 hívő lélek az imaházban, addig élő valóság. Magyar, legyen hited és lészen országod! Minden nemzetek közt az első, az áldott. Isten, amit néked címeredbe vágott. Szíved is dobogja, szavad is hirdesse. Ajkad ezt rebegje, reggel, délben, este. Véreddé, hogy váljon az ige, az eszme. Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban.
hiszek Magyarország feltámadásában. Statisztikai adat, amelyet minden magyarnak meg kell tanulnia, mint a mi atyánkot. Magyarország területe volt 325.000 négyzetkilométer. Csonka magyarországi ma 99.607 négyzetkilométer. Magyarország légi lakossága 1910 20.744.744 lélek. Mai lakosságunk 1920 7.599.246 lélek. 63 vármegyéből éppen maradt 10. Most mit lehet csinálnunk? Gyáván elcsüggedni? Tétlenül és kétségbeesve lemondani? Nem. A megmaradt 10 vármegye azt szimbolizálja, hogy megmaradt a 10 ujjunk, a 10 körmünk, a 2 munkás karunk. Csak egy lehetőségünk van. Dolgozni. Móricz Zsigmond, 1927. A Rákóczi harangja, hogyha ébred, hallod benne a síró felvidéket. S mint fényes ér csillan át a bronzba, Kárpátalja sóhaja és gondja. Remegő hang, csendesebb a csennél, szétfoszlik egy mély kondulás, Erdély. Szeretnék néha visszajönni még, ha innen majd a föld alá megyek. Feledni nem könnyű a föld ízét, a csillagot fönn és a felleget. Feledni oly nehéz, hogy volt hazánk könnyek vizét és a Tisza vizét, költők dalát és esték bánatát.
szeretnék néha visszajönni még. Ó, én senkit se háborítanék. Szelíd kísértet volnék én nagyon. Csak megnézném, hogy kék-e még az ég, és van-e még magyar dal váradon. Csak meghallgatnám, síre a szegény, világ árváját sorsan perinik. Van-e még könyv a ne felejts szemén? Szeretnék néha visszajönni még. A körösmenti Párizs régi fénye felém ragyog az emlékrőd ködén. Egy ifjúság reménye, s regénye ott álmodik a szőlőhegy tövén. A szőlőhegy tövén a régi kocsma, a piros abrosz és piros borok. Fiatalságunk bátor indulója, fölöttetek fekete gyászborong. Redakciónk, ahonnan sírva zengve világnak indult ifjú Ady Endre, rozog a asztal, most kiírja sorsát. Kivirraszt most melletted régi asztal, hogy megterülj csodával és malasztal, dallal, mitől fölzengjen Magyarország. Az nem lehet, hogy többé ki se ejthesselek, Kolozsvár, Várad, Csíksomjó, Enyed. S őrzök magamban régi temetőket, őrzök magamban ezernyi nevet, kidöntött fejfát, tört sírköveket. Mert nem vész el, míg bennünk megmarad, fohászként mondom ki a szavakat. Fehérvár, Csucsa, Vásárhely, Arad. Jézus.